Sziasztok, sziasztok! Én István, egy ilyen jó kis csináljuk indulunk is egy most csak egy fog meg. Na, gólt kaptam. Gól. Jól állunk. Ki fog kapni. Na, mit akarsz? Na, nagyon okos. Ne húzzuk. Ez gól lesz, ha nem megeszem. Nem tudom, hogy lövi be. Gól, azaz te. Úgy kikap, mint a sráncba. Úgy rálövöm. Hamar vigyük be, nem. Őröli. Na. Lőjük le. Lőjünk be egy gólt. Elment ez a gól. Hát ez mi hülyéskedik vele, nézd meg, mit csinál. Na. Jó. Mi kapok gólt. Most bemegy. Be kéne mutassak egy szép lövést. Magának belőtte, de ügyes. Ez hogy ment el? Ezt úgy rálövöm. És gól, azaz. De úgy is vezet. Azaz, döntetlen. Jó, ezt úgy kikap. Na nézzük, megvárjuk, hogy ne legyek így eltörve. Rálőjük. Nem tudom, miért akadozik úgy a telefonom, de hatod. Nem mindegy. Nem a jeget lövöd meg, mert biztos. Nem hagyom. Azaz. Lefagyasztottam. De ez gyere. Azaz. Első menet megnyerve. Jön meg egy menet. Már is lőtt egy gólt. De ezek jól játszok, de mindig én lövöm az utolsó gólt. Ezt úgy rálövöm. Ez se gól. Ez is bement. Hát ezt nem hiszem el. Azaz, 2-1. Azaz, így bár szeretek. Elütöm a telefont az agyamnak. Védjed. Azaz. Ez jó volt. Aznak nem lehet gólt lőni. Amúgy a fehér vagyok. Ha szeretnétek látni, azt nem lehet ennek gólt lőni. Azaz, 4-2. Remélem lesz annyi idő, hogy egy döntőt megnyerjek. Vagy ha nem 2 részes lesz. Ez szép gólokat lő. Ez szépen bement a fejétől. Tök fejű. Kezdőjátékos lehet. Mama. Volt olyan döntő, amit 10-0-ra nyertem meg. Valami olyasmi. Ez hogy ment be? Ezt nem tudom. Mindegy, úgyis visszahozzuk. Én megmondtam, de te nem mondtad meg. Aztán. Minél többen lájkoljatok, főképp. Hát, nézzek, hogy lövő. Ez mit csinál? Na. Gyere, passzoltasra ráérek. Jó, nyertem. Még kik maradtak, akiket nem vertem meg. Hama, kék. Ez ki? Ez valami japán. Szép rálős. Lehet, hogy csak 4 meccset fogok kivinni, mert nem lesz idő. Szerintem nem lesz idő. Csak 4-et viszek ki. Inkább ez nem csak hazugság, mert tényleg, hogy nem tudok kivinni többet.
Na, lássuk, milyen jó tud játszani. Ezután még kiviszek egyet. Mert hát úgy szépen megnyerem, hát ez gyenge. Mind látszik, hogy jó sok gólt bekap. Na, ha milyen jó rugások és ütések. Na, mit akarsz? Az szépen belőtte. Nem baj. Hey, azaz. Csak nem bőd, de nekem jó. Így is. Lelőjük. Nem ment be. Én belövöm. Hát már nehogy már mindig kapja ki. És már nem kapok ki. Ez nem volt gól. Hát közelébb kéne menni a rákos mindenit. Azaz. Na, lőjük rá. Ez nem volt jó. Na, azaz gól. Szép gól. Hé, átszöktem a labdát, de mindegy. Jó, korong volt, hogy mi ez. Na. Hé, azaz. Azaz, 8-3. Hát, nem is akartam úgy egy videót, hogy mindig kikapok. Na, még egyet megyek. Épp pont szerencsém van, feketével raktak össze, és jó erősre. Hallá, meg tudom verni. Hát vicces lenne, ha nem. De ne, gólt kap úr is, úr is. Hű, de gyenge. Lőd rá, azaz, ügyes. Ne repüljek, nem szeretek repülni. Rákos mindenit. Azaz, 2-1 vezettek. Gólt kap most. Az hogy ment be? Ez valami trükkös majom. Az. Szép rálövés. Végre most ebbe a... Hát igazából ez az első videó. Hát most már mindegy. Na hallá. Ki tudja, lehet ez is videózik. Ne. Nem szeretek. Ne menj be cigálni. A szép rálövés. Fuss. Gyorsaság. Nem akar bemenni. Gólt kapott, jó. 4-3-ra vezettek. Hát még van 2 perc a videóból. És hallá még van 20 másodperc. Hogy ment be. Hát végre ilyen gólt kapott ő is. Miért én jegződök le? Ezt nem szerettem, amikor így lő egy gólt. Meg azt se tudja belőni ez a profi játékos. És én lőttem be, jó? Szeretem, amikor valamit jól csinálunk. A szúrrá lőttem. Yes. 7-3. Hát már 10 gólt nem tudok sajnos lőni. Ez nagyon rossz volt. Na, hallá. Rálőttem. Azaz. Szép gól. Na, vége is lenne a videónak.